Itt vagyunk egy újabb videóban, és Minecraftolni fogunk. Itt most hagyj süljön. Tizet már ki is veszem. Itt is jól a cuccom. Az előzőben vizéni voltam, vagyis ilyenkor. Miért? Azonnal meg kell, sütve jó. Izéltem egy csomót. Bányáztam minden. Nézzétek meg, mennyi vasam van. Ebben van a sok vas. Persze, hogy nem ebben van a sok vasam. Ebben van a vasam. 40 vasam van. Csinálj, 8 aranyam van, ez az. Emberek. Hova is? Nem sokára kell ezt csinálni. Tele van a házam. Jó sok cuccal. Addig megyek horgászni, nem tudom miket szoktam. Ez eléggé szar hely horgászásra. Voltam ugye egy veteményesem. Csak jött egy creeper, és nem vettem észre, és nézzétek meg, mi lett belőle. Tudjátok, hogy ilyen falvakban 2 szokott lenni. Na, erre meg itt. Húzzunk. Szar. Szarok. Most aludtam. Ti valaki és még fegyver sincsen nálam, ez a csalás. Ezt megtek. Mindjárt jó lesz az idő, núbok. Tényleg azt akartam, hogy vizéljek, horgásszak. Lassú creeperek. Ott egy bánya. Szerintem eddig még észre se vettem. Közben játszottam, és kéne már gyémánt. Mert nincsen gyémánt. És eléggé baj. Bejártam, hogy 26 barlangot, és sehol nem találtam. Majd innen elviszek azt a füstöt, de most horgászni jöttem, ugye? Halásszunk egy picit, ráérünk. Tehát én nem itt szoktam amúgy horgászni, ez a kis tavam. Itt olyanokat lehet fogni, hogy befütyülök rajta. Azok csak már fütyülni alatt olyan jó dolgok. Apát használt egy kapot. Ja, itt szoktam horgászni, nem is itt. Ez is szarhely, nézzétek meg, mennyit kell várni egy hülye halra. Bársz, hogy nem helyre dobtam. Egy évszáz mire horgászol. Itt a gömbalakat amúgy utálom, mert itt szarok. Utálom a gömbhalakat. Csak megmérgezik az embert, de most viszi le fel a szívét. Itt olyan sok dolgokat lehetett fogni. De hajtsuk már. Nézzétek meg, egyből jön a hal. Azért szeretek itt horgázgatni.
A szintem is 20-as. Ember, nem tudtam megnyomni, pedig ez egy varázskönyv volt. Szerintem. Mindig azokat szoktam elhagyni, úgyhogy egyszer fogtam varázskönyvet. És az előző izében volt Minecraftomban. És pont miért odaért volna, addigra meg elhagyom. Ezt tudtam felvenni. De van egy ilyen hülye halam. Itt utálok, mert abban vagy 100 milliárd van már. Fúj, gömbhal! Kutya. Szar! Szaros gömbhal. Utálom! Nem lehet meg se kb. Enni. Vedd már fel! Találtam eddig 2 falut. Az egyik az egy ilyen falu volt. A második nyergem. Hát láss, hogy mi lehetett fogni, ember. 2 nyerget fogtam eddig. Ma lehet 2 lovam. Hát ez full. Hú, ez a nyers lazac. Hú, de utálom. Ez a nyers tőke hajön. Abból lehet fogni egy csomót. Mindenhol. Nézzem, a 60 belőle. Komolyan most elkaptam a kis halat, basszus. Csórik kisöbbet, ezeket neveszteni akarom, őket is kinyifancsam. De nem lőnek semmit. Az anyád meg az apját kinyifantottam. Muszáj volt. Voltak, hogy 16-an ebben a folyóban, ők 2 voltak. Csík. Úgyhogy fogtam és kinyifantottam őket. Kapják belőlük kaját. Bárany, ez most nem kell nekem. Elég van 2 ágyam. Fúj, mert ez szar. Ne! A hús! 10 hús. Meg 12 tőkehol. Ember úgy utálja őket, ember úgy utálom őket. De hasztalan szarok. Nem is tudom, miért rakták bele a játékba. De hasztalan szarokat. Annyira hat, hogy megeszed a kaját felmegy, azt közben az életed nullás. Leverem az életedet helyedből. Nem, ha megint csorkisat fogtam el. Megint a kis halat fogom el. És beszarok. Húzzál vissza a vizedbe, te szar. Szarhal, te is az vagy. Mindig a horgászásban az utamba vagy. Mindig ez volt, mindig téged fogtalak. Já. 12 izét kifogtam. Sértünk a szorikka, úgy látom. Ebből annyi szintet szedtem. 7-es szintű voltam, felmentem 20-asra. 7-ről. Mindenki gyorsan csinálom szorikka. Azért van annyi hülye halam már. Beleölök, annyi halam van. Majd én is fogok egy csomó dolgot építeni, csak az kell nyers alapanyag. Ami az még túl kezdő vagyok, mert nem sokat szoktam amúgy játszani, de majd na. Megoldom valahogy ennyi. Most tudjátok, hétvége lesz minden. Tök jó lesz úgy. What? Ilyet sem fogtam még életemben bőrt. Nem baj, abból lesz, hogy jó bőrszettem. Még először nem lesz bőrszettem, nem kell nekem bőrszett, vasszett kell. Mennyien szar van ebbe a játékba?
káromkodás, nem családbarát, egyenlő rossz tartalom, többletért cél. Ember, olyan idegesítő ez a Minecraft-ban, nem tudom, szurós hal. Megeszed, az bele is döglő lesz. De olyan hamar nyomom meg azt a kiszedést. Ilyenkor meg észre veszem. Volt, amikor 2 horogot fogtam, vagy mit. Kell csapdákat, jó kis csapdákat lehet csinálni, majd csinálok, egyetlen egy falusi van. És nem érdekel, én nem akarok menni aludni. És igen, bajatok, hogy ilyen szakadozós szűrőt szoktam beállítani, nekem tetszik. Ezt írjátok meg kommentbe, de akkor is az lesz. Baj. Nem. Valaki megírhassa, akinek tetszik, aki meg nem, az ne írja be. Varázskönyv! Sisakra kell. Sisakra majd rávarázslom valahogy. Csak az kéne vas, csak nem találok. Viccek van egy csomó, csak kell ezt gyűlölt. Csak az még nekem egy csomó maskanom, és le kell menjek bányászni 2 NPC bányához. Van, találtam 2 NPC bányát. Csak egy baj van, mindegyet már kifosztottam. 2 NPC bányát, azt teljesen kifosztottam őket. Ez a bajom. Ez 2 NPC bányával hiába van ott, és semmi. NPC szarbányák. Találtam benne vagy 26 vasat, 48 aranyat, csak szintet elhasználtam egy csomó cuccra. Nem volt 48, de egy csomó aranyat találtam. Volt egy helyen, ahol 8 volt. Egy csomó aranyom volt, csak csákányt csináltam, meg kardot. Egy vasat többet érsz, mint az arannyal. Aranyat gyorsan tudok bányászni, de kevés időig tart. Túl gyenge. 2 rávertem. Használjál a gyémántot, az jó. Nem találtam egy gyémántot. A gyémánt az törhetetlen. Nem. A világért még erősebb. És tudjátok mi a bajom? Nézzétek meg. Ezt kapogatom, ember, ezt hülye halat. Mi érdekesebbet már nem tudnák fogni. Érdekesebb nincsen? Nincsen. Nézzétek, ma 22 halat fogtam, hát beszorok. Jó, még 2 fogok valami értékeset, nem halat, azt utána megyek. Eső nekem a cuccok. Menni kell majd megint bányászni. Szénér, az tele van. Egész játék szénnel. Gyémántot még egyet se találtam. Kurva anyádat, hogy... Ez a falu is eléggé szar. Nem sokára építek egy házat, az egész falut lebontom. Ezt építek egy házat. De azt szerintem, hogy lebontom ezt a falut, mert ez nem jó. De fogjak már valami értelmesebbet, ne csak ezt a hülye halakat. Valami értékes kell. Miért az előzőbe? Abban gyémántot fogtam. Ebben meg emerádot se találok, semmit. És nem eremád, csak angolul hújvok mindent ki. Angolul mondok mindent, nézd ma. Akik angolul játszik, nekem magyarul van, azt azért. És mindig összekeverem, ne angolul mondjam. Bolond vagyok. Kijelentem. Egy hajszálom múlott. Van még egy pecabotom, úgyhogy jó. Hát nem is kell még craftolnom. Crafting table is van. 4 darab. De sokat érek, nagyon. Meg az a fő alapja, crafting table, meg a fa. Ezt ennyi. Ennyi a fő alap. Onnantól meg azt csinálsz, amit akarsz. Kb. Azért majd azt csinálsz, amit akarsz.
A víz horgászhatsz. Milyen játékot tudsz kb. Amiben tudsz horgászni? Félből? Tablet Hellost. Az a ez gépen elérhető, telefonon nem, pedig játszanék. Nézzük, nem kíváncsiak ennyi felségre. Fabro, Nem olyan hülyék, mint te. ez kicsikét horror, de semmi baj. Hát nem hülye vagy volna. Jó, még a vérfarkas. Na, ott azt tényleg beszartam. A vérfarkastú ember. Odaugrik! Már értem, hogy alig nézik a videódat, mert túl szarok, bazd meg. Odaugrik, elugrik, pam! Meghaltál. Akkor halljál meg gyorsan. Dick. Tál. Ez nagyon sokat értem. Szaros tállal, adjál már valami normálisabbat. De valami normálisabb kéne. Ez egész lettem rá. Megint a gömbhal. Hülye gömbhal. Gyorsan bepakolom a cuccomat. A cuccokat bepakolgatom. Főleg a nyérget, ezt be kell rakni. 2 halat lássam, amennyi van. A halásszak már. Nem értékeset, azt húzzak innen. Ember, rányomok, semmi. Képtelen elvenni. Fogok meg 2-szer, azt jó, húzok innen. Még 2-t fogok. Rákedjek ki a gyomról, de hát a cigány. Egy, utolsó, lássuk, itt fogok fogni, biztos, hogy hal lesz amúgy. Semmi értékes. Emiatt horgászunk egy újat. Mert ez, megmondtam, ez nekem nem semmi. Ezt nem fogom használni, ezt játékból megírom panasznak. Akinek kell, ezért szedjék ki, mert te húzi vagy. De azért, hogy megmérgezzem. Semmire nem jó hal. Én szerintem semmire nem jó. Nem lehet haladni. Falusagnak se kell. Senkinek nem kell foshal. Tehát csak ide. Öngyilkosok, ha lenne, az jó. Jó, és nem akarok öngyilkos lenni. És miért nem itt horgászok? A nyílt vizen. Hú, de hülye vagyok, ezért még horgászni kell. Ez mégis... Ott egy bánya, ezt még nem is láttam. Ugye visszajövök veled helyig bányára. Mennyit kellett vele küzdködni. Vízi zombi, elsőre képzeljétek el, talált egy olyan vízi zombit, aminek volt szigonya. Nem lehet igaz. Valaki meg akarja szerezni a szigonyt, akkor annyit javaslok neki, hogy akkor fogjon akkor izével menjen neki, vaskard, és akkor nekem első kidobta. És közben nem vettem fel akkor. Nem akartam videót csinálni, mert ideges voltam. Felment az agyvizem. Felfoszt. Csúnya volt. Eddig ortól leszopta a faszt. 36 hal ember. Hogy hogy fogok megenni? Fél játékra elég. Fél évre elég nekem 37 hal. Volt egy nem tudtam hazajutni, nem találtam meg itt ezt a falut, abban sok dolgom volt, kicseszett már velem a játékot, de mentem, hogy vasgólam ez, mert azt hittem, hogy nem fog megütni. Erre szétszedett azért, mert kifosztottam az egész falut. Ráadásképp még kifosztottam a falut, még a kajákat is elvesztem, amit termesztettek. Semmi értelme nem volt. Mindegy. Azt újra generálta nekem az egész világot. Kibeléptem, szerencsém volt, benn voltam a faluban minden cuccommal, ami ott volt. Szigony! Most meghalsz. Szigonyosokat meg kell ölni. Ég el a pokolba, de szigonyos!
égre a pokol tüzébe, te szigony agyú. Meg ne üssél még egyszer, te pokol. Pokolfej. Eltört a szigonyot, te vacok. Az volt a szigonyos. Köszönjük, hogy megoldtad. Tudod, kell figyelni, hogy meg nem tudjon ütni a szigonyos. És megöl. Na mindegy, gyorsan nézzük meg a cuccokat akkor. Végre kisült az összes burgonyám. Tényleg fogtam egyszer cédulát. Nem értem, miért volt nekem jó. Fogtam bothorgot, nyerget tálat, meg ilyenek. Csontot is fogtam. Vízbe csontot. Ilyet se hallottam, még a csontot fogol. Megfogtam a csontot. Kifogtam egy csomó csontot. Most komolyan itt nyers hal van? Hol van az a nyers hal? És itt a szigonyom, csak ezt nem akarom még semmi. Itt ilyen, két ilyen vasblokk. 2 vasblokkom van. Egy vasblokkal, és megcsináltam az üllőt. Egy üllő kell nekem. Üllő. Adjál egy üllőt. Hol találok üllőt? Egy vasblokkot. Hol? Ja, itt. Vasblokk. Egyet kérek. És akkor... What? Bazd meg, egy pofon kellett volna az elgecinek. Ja, egy vasblokkot vettem ki, elfelejtettem kivenni a vasblokkaimat. Üllő! Köszönöm az üllőmet! Végre van egy üllőm! Pum! Csinálni kell egy vassisakot, és... Na, ezt én nyertem, kutya. Akkor majd itt fog bejárkálni. Vassisak! Köszönöm szépen a vassisakot! Igen, vassisak, egy könyvelre. Mennyi XP kell rá? Nem baj, most ráverek 15 is XP-t, és el is nevezem. Mi legyen a neve? Ezen most gondolkodhatok egy sokat. Mi legyen a neve? Mi legyen? Okay. Ilyen kérdéseket be is kell rakni a videóba, csak max élőben. Gondolkodhatok. Szóval egy fasság, amit te csinálsz, nem videózás. Az a fasságok. Hú, de nehéz ennek egy ilyen sisaknak nevet adni. Bazd meg. Legyen. Nem, hát el lehet itt nevezni. Legyen. Pro. És persze, hogy nem hosszúval kezdtem el írni. Apád fasság. Milyen pro? Nem pro. Pro. Kinög. Sisak. Yeah, megvan az első nagyobb sisakom. Köszönöm. És itt a robban légzés 3-as. Ez nagyon jó sisak. Ilyet akarok. Egy ollót craftingolok. Kell egy sisak. Juhú, van egy sisakom. Akkor még gyorsan lekraftolom a szettemet, és kraftolok gyorsba egy szettet, és ennyi is lenne a mai videó. Egy ilyen, és nincs elég vasam. Cipő.
Hú, meg volt az elég vas. Pont egyetlen darab vasom maradt 40 vasból. Akkor még nincs páncélom, ne. Dita normális szedtem, már csak egy páncél kell. Pont egy darab van. 40 darab el is megy. Nem tudtam, hogy ennyi kell. Eléggé sok van az a egy... Várjátok, most kipróbálok valami hülyeséget. Nem akarok semmit égetni gyorsan. Nem égetek. Nem láda. Nem úgy összeadtak 2 nyerget. Nem lehet. Mindegy, addig maradjon nálam, mert nem sokára ki akarom próbálni. Meg van egy páncélom, lópáncélom, az eléggé jó, nem? És akartam egy crafting table-ni. Geci. Nem lehet. Nagyon nehéz. Nem tudok azon, hogy pajzs. Lekraftingoltam a pajzsomat, és... Várj, olót lehet másik kezemet tartani? Nem, halat. Nem. Pajzsot, igen! És itt a szedtünk. És én egy ütési lettem neki, tele volt, levittem félig. Itt egy ilyen szar vaskard, amit utálok a vaskardokat, eléggé szarok. Ennyit tudok rájuk mondani, hát fosók a vaskardok. Ki is hajtottam, de amúgy full egy vaskard, aranykard, amit tudjátok, mit szívvel visszedek? Kegye meg, hogy... És nem lehet szétszedni, ez nem lehet. Támadás nincs, ez olyan gyenge. Kardocska. Nem bírt megölni egy vasgólemet. Fogtam csákálni, 1-2. Pi, pofonnal kis gyíkótam. Nincsen vaskardom! Ne kell mennem bányászni. Jó, viszik ezeket a vasszarokat. Viszik ezeket a szarokat. Kemény bőrt nem is gyűjtöttem. De van 6. Tegyem már hozzá. 10 hús. Beneli a saját múviát, mert egy csicska, geci, egy passzapó, ezzel meg nem lehet kombózni rendesen, mert ez is egy szarházi. Ezeket most gyorsan berakolgatom, hogy ne kelljen. Mit sütök még? Sütök még valamit? Ebbe sütöttem egy kis cuccot. Most ezt berakom. Puh. Másikba rakom. Másikba is berakom. Huszonnyolc ilyen halam van, mert beszarás. Ugye katag. Tudok végre lombot szedni. Ó, de nagy vágyam volt, olyan sehogyan így vágyam volt. Soha nem akartam lombot, de crafting túl öljem már le. Craft hely. Nincsen kivéve a csont. Jaj, ezt a vakcsákányt el ne rakjam. Ne, nézzék, mi ilyen van. De nem tudom használni. Már szar vagyok.
Tényleg nem tudok papírt craftingolni. Van az a többi. De ebben van. Van egy saplingünk. Milyen sapling? What's happening? Mindig elfelejtem, hogy magyarul mondjam. Hú, 2 papírtól kraftolni. De nem tudok annyira jól angolul. Azt hogy annyira tud vágni az angolt. Annyira vág ember. Kövessétek TikTokon. Itt a fullos szettünk. Már csak az időt kell beállítani. Majd a következő videóban fogjuk folytatni. A bányászást. Vártok, előttetek valami elementeni a játékban. Ezt a bányát már teljesen kifosztottam, ezt a posbányát. Tele van még szénnel. Vártok, mutatok nektek valamit. Hát, ha beválik az ötletem. Nem hoztam magammal vizet. Muszáj meghalni. Csak a páncélzatom, nem akarom eltörni a páncélzatomat. Add vissza. Hadd vegyem ki a páncélomat. Tessen le kell öltözzed be. Csak ebbe tudok fogni valamit, amit nem, de mindegy. Beleáztettem a horgot. Dagaljunk ki. És a következő videóban újra születtünk. Ugye nem is jártam. Most tovább tudok lélegezni. De nem is jártam. Ez jó pici barlang amúgy. Most muszáj vagyok meghalni, hogy az a jussak, vagy kijussak. Ennyi szívet sebzett le, tehát még egy óvodás is több szívet sebez le. Ez nagyon keveset sebez. Tehát akkor van egy helyet, ahol meg tudok halni 1-2-re. Pik, pak. Te mit keresel itt, te hülye bárány? 2 is. Juppi, jó. Tudok egy olyan helyet, ahol tele van lávával a cucli. A hely tele van lávával. Csak rólad szólt. És nem lett többet tőleptől. Ez nem rólam. Csak rólad szólt. Ezzel megyek a... Nézd meg holnap. Gyémánt! Milyen gyémánt ember? Tudják magam beszélni. Vas, ezt nem is vettem észre. Pedig már. Wow, mennyi vas! Pont most fagytam ki belőle. Egy csákányra elég lesz. És így előtt égetni. Vas csákány nem úgy nagyon jó. A legjobb csákány szerintem. Az egyik legjobb csákány a vas. Onnantól nem már... Küldjék meg azzal, nokut innen, bazd meg. Onnantól meg már csak az alvilágért, jó. Annyi vasat szereztünk, 3, az is elég.
Az utolsó az eltűnt. What? Na, megvan mind a 4. De vigyünk már egy kis szént is. Mondtam, szénre nem nagyon akarok bányászni, mert a szén az olyan szar. Kutya! Elég sok dologra jó, fákjára, de nem kell. Ennyi, majd innen fogom folytatni, szevasztok!